a dobozos sör itt föl volt rakva, és mindig volt egy a kezébe, csak más. Akkor egy pasas, azt nem értettem, hogy mindig így rodemba nyomja, így gondolkodik, majd a következőt látom, hogy innen kinyúl egy gumicső. Kövessük a kijelölt irányt, és állt egy ilyen kannával. Tehát ők gyakorlatilag már, megvan vizuálisan, Szali, és nem értettem, szegény ember, mondom, rákos vagy beteg, mert mindig az arca ilyen kicsit így be volt esve. És akkor megnéztük, hogy mindez egy gumicső okozza, ugye, amely egy ilyen kannás borban végződött, tehát ott már gyakorlatilag a zuhogó esőbe a keleti pályaudvar parkolójában este 7 órakor full karneváli volt a hangulat. Tőlünk néhány lépésre volt egy busz, amelynek már 20 évvel ezelőtt sem lehetett volna vizsgát adni, a zöld kártyáról nem is beszélve. Én erősen reméltem, hogy nem avval fogunk utazni, és már is így könnyelműen fantáziálni kezdtem, hogy feltűnik majd egy zsírúj neoplán, amelyben még a szerelőszalagon dolgozó német munkások néhány kenőmája szendvicst és némi sört is benne felejtettek. Hát kérem szépen, föl kellett szállnunk a dologra, jól van. Na most ilyenkor a magyar ember, hát esti útnál két dolog van, hevült ágyazás. Tehát a reggeli utaknál ugye voltam idegenvezető, hozzá vagyok szokva, Engels tér, ugye akkor így hívták az Erzsébet teret, reggel fél hatkor van az indulás, már párás az összes ablak, és mindenkinek a szájába egy darab rántott csirke. Ez a... Na most kérem szépen, változott a helyzet, az esti utaknál, ezt nem is tudom, hogy lehet csinálni. Vannak a rutinosak, tehát változott a helyzet, most már a cihából kikapott paplant így terítés szét, rögtön 3 ülésen egyre fizetett be, nem érdekes. Akkor van ilyen vietnámi kerékpár belsőből kialakított aranyérvédő, akkor pneumatikus nyakvédő, felfújható buci-maci fotel, a másik már nyomja a fekvő gumimatracot, teljesen hihetetlen, és közben esznek. Na most hiába itt modern táplálkozástudomány, fasírt. A fasítban jó, hogy büdös, viszont nem áll el, illetve morzsálódik. Magunk ilyen jutúrós paprikás szalámi szendvicset készítettünk, egy 40 darabot. Beülünk, just is előm telepedik a Terminátor kolléga, és azonnal így az ülést hátra engedi. Hátul viszont a kannás rögtön a térdét benyomja a hátsó ülésbe, és így hátra néz, azt mondja, akkor nem látom a videót. Mondom, én sem látom a videót, mert ez már egy kalózkazetta, a kalóz változatának volt a kalóz másolata, egy full egyfejes videón, ilyen Terminátor 6. Na, ezek után megjelent a sofőr, gépkocsi vezető, aki a berakodásnál így állt. Tehát én azért annak idején én sem szerettem ródolni, de legalább ugye teszünk egy gesztust, ugye? Tudjuk, hogy elejti, már nem fogunk odaérni, de mégis, tehát ugye, úgyis az utas rakja be, ugye nekem 4 kézláb, be kellett másznom, de mindig, ez mindig úgy van, én nem szeretek kofferrel utazni, nekem mindig legbelülre kerül a sportszatyrom, és azonnal 6 darab legnagyobb koffert rögtön rányomják, ugye, hogy a termosznak esélyese legyen a túlélésre, ahogy Máté Krisztina mondaná a Fókuszban. Na elég az hozzá, előttem gépkocsi vezető, hát úgy nézett ki, mint Mussolini egy kicsit fittebb kiadásban, tehát nem amikor Otto Skorzeny elrabolta, hanem még így a fasizmus hajnalán, ha lehet mondani. Mi konspiratív okokból csak Gyöngyinek neveztük. Ahogy elindulunk, Gyöngyi megkezdte a terrorizálást. Azt mondja, a tablettás WC, nem is kellett kakilnom, tehát föl sem merül, ha nem hozza szóba. De abban a pillanatban, hogy ő közölte, ilyen elkezdett szájjal, mint megjel a rámpán, közölte, hogy a kakit csak végső esetben, tehát de facto befosás. Na most ettől a terrordumától, én mondom, hangsúlyozom, reggel tényleg leteszem 2 turnusba az anyagot egy kávéval, tehát én általában fegyelmezett ember vagyok, a második csokit a kávé hozzá, meg nem érdekes lesz, hogy sönne maradni. Tehát ha ő nem hozta volna szóba, de így már ilyen ánusztályi bizsergés jelentkezett, hogy tulajdonképpen kakilhatnánk is. Na most akkor azt látom, hogy az előrelátó boros kolléga, egy hátra sandítót, oda kerül egy másik marmonkannak. Mondom, ez rutinos utazó, nem akartam elhinni. És látom, hogy köti be a katétert. Egyikkel szopi be, katéterre nyomatja ki a masszát. Na most ezek után egy 2 méter 4 centis fiatalember a másik oldalon végigfekszik, és a lábát az ölembe helyezi, ilyen 45-ös.
Rajtam a terrorista, mögöttem a szopi ember, videó, nem tudunk aludni, és Mussolini szórja a poénokat. Tehát lezajlott ez a klozet ügy, azt mondja, annyira nem non-stop, mert kétszer megállunk, de akkor megállunk. Akkor pisál. Kétszer megállunk, kávézik, pisál. Na most a pisilés kávézás az úgy választódott meg, hogy pont amikor egy picit az édes álom úgy már, nem azt mondom, hogy szárnyaltunk, de úgy, amikor úgy emelkedtünk volna. Én ilyen orcsipesszel dolgoztam, mert aztán beindultak hátul a marmonos bronyál, oldalt, és azt látom, amikor megyünk egy Terminátor, nem tudom, 23-at végignézzük 42-szer, hogy így lerúgja a kis lábát, de még mindig az ölembe. Mondom, édes, be is intőporozom, vagy nem tudom, mit csináljuk. Szóval egyszerűen dráma. Hajnali 4 órakor stentori ordítás, tehát egyszerűen Adolf Hitler a Nürnbergi pártnapon, tehát ilyen hanggal, leszáll, pisál, cappuccino! Egyiket se kellett, tehát semmi. Mert tényleg reggel 4-kor semmi igényem nincs ezekre a dolgokra, de nem mertem, szóval így és láttam, ja, és az nagyon rajta volt a burráján, az a tévés köcsök, a megszopottál. Nehogy már azt higgyed, előjogok vannak, érted, mert te ott játszod az agyadat. Hajnali 6-kor megérkezünk a nagy parkolóba Velencébe. Mondták, hogy mellesleg van egy karnevál is. De erről sosem mesélt. Nem érdekes. Magas így körülnéz. Kidogom a kis ujjamba, bejósol 18 fok helyett. -2. Ezt még a TAV se bírja. Te dráma, ilyen zegernyés, korbácsoló, szél, minden, eláll a rőzse. Semmi kedvem nem volt kimenni. Senki a parkolóba, egész távol a Mezőcsáti Termelőszövetkezetnek egy 10 éve ott lévő Ikarus busza, amit azóta büfévé alakítottak. Mussolini így a zsebkendőjével így megtöröl egy pici párat így a homlokán, így dobol egyet a volánon, azt mondja, benn vagyunk az első 10-ben. És láttam a fején, hogy már legszívesebben indulna vissza, ha lehet pisilés nélkül. Ma este a Sóder színpadán köszönhetünk egy fiatalembert, aki szinte József Attilával együtt kezdte a pályáját, ma mindössze 91 éves és röpke 50 éve élő klasszikus, Faludi Györgyöt. Vendégem lesz egy ifjú operaénekesnő, aki az operaénekesnők között legfiatalabban lett a Budapesti Opera magánénekese. Miklósa Erikáról van szó. Zenei színpadunkon élőben fellép Balázs Pecó, itt lesz Járai Alezredes a Kisvárosból, Darth Vader, Frédi és Bacilaci magyar hangja, Hollósi Frigyes. Most tudsz beképelizni a Sóder Bandet, mi pedig azonnal jövünk a Design Centerre. Köszönöm szépen! Szokásunkhoz híven Design Centerünk következik el egyes tárgyakkal. Valek do Csiaszta Vőcsocsics, Tvorzsicsnyi Stucsnyik, cena 40 zloty. Egy lengyel különlegességet prezentálhatok KGST jelleggel. Voilà. Lecsavarható. Ugye? A fából készülteknél ez elképzelhetetlen. És itt egy kis lapátka. Ismeretesen, konyha művészeti ismereteim eléggé csekélyek, de emlékeimben még élénken él, ugyebár, hogy a dúlódeszkát be kell lisztezni. Ehhez lapát áll rendelkezésünkre. A lapátka nyakban luggatott, tehát szóró funkcióval. Megújjuk akkor. Sok ezzel, nem bírok ennyi tésztát elgyúrni. Van benne egy kis ragacs anyag is. Na, szépen el. Mondtam, hogy nagyszerűen ragad. Na kérem.
Mondjuk, hogy elkészült a tészta, most ne feszegessük, hogy éppen mit készítünk. Nem ez a dolog lényege. Lecsavarjuk a kis lapátkát, de csak azért, hogy a belsejéből kiszánkázzon a kis metélő. Van egy késoldal, ugye ezzel metéltésztát, tudom, azt összehengergetve kell készíteni, tehát ezzel metélhetjük a tésztát. Hát én most kicsit brutálisan metélem, de ezzel metéljük, kicsavarjuk a másik felét. Was ist das? Stojeto? Pogácsa szaggató! Natürlich! Igen. Na ezt követőleg jönne a tojás fehérje, illetve sárgája. Ennek széjjel választásához a pogácsa szaggató áll rendelkezésünkre. Egy mozdulattal szerte választhatjuk a tojás fehérjét az ő sárgájától. Ugye a kis lyukon leszalad, átfut, átrohan, mint a kis csermely, mint a tarpataki vízesés, átosonkodik a tojás fehérje, és fennmarad a szűkületen, az sárgája nekije. Nézzük. Egy 8-10 perc alatt lecsöpög, addig ezt így tartani kell, mert nincs tartó. Ha tovább rázogatjuk, idővel átjön a sárgája is természetesen. Úgyhogy egészen pornográf jeleneteket generálhatunk. Schneller. Tiefer Hans. Na, elég az hozzá, ezt követőleg csiribi, csiribá a kenőtoll. Egy mozdulattal kirántjuk azt a kenőtollat, és a kis tojásunkkal dinamikusan bekenjük azt, amit be kell kennünk. Jó étvágyat! Na már most... Na megint nem itattam meg, jól van, ügyesen iszik, igen. Tündér mackó, igen. Kicsit olyan vagyok, mint Szomori Dezső abban a bizonyos darabjában, aki elfelejti a saját gyerekét a taxiban. Ma a gyerek nem ivott. Egészségedre kívánjuk. Utána megyünk vacsoraboltba. Igen. Ez valószínűleg 4 napja nem jutott vissza. Jól van. Így áll csak. Otthon ott a víz különben, szóval nehogy azt higgyék, hogy rossz gazda vagyok, otthon ne. Vendégség. Igen. Mondjuk ebből a szempontból rokon lelkek vagyunk, mert vendégségben én is erősebben fogyasztok, mert ingyen van. Tehát azt hiszem, hogy... Mondom. Na, Bubi, ne szórakozz, még életedben ne vittál ennyit. Na, ő fekszik, kultúráltan szórakozik. Akinek bármi gyanúja támad, hogy mire készülök, kérem, fennhangon jelezze. Kondi, haha, adok én magának, kondi. Egy szovjet habikészségről van szó, you know? Well, you got it, okay, jó. Érted? Én ezt 17-szer szerelem össze, hogy széria szinten menjen. Először egy 2,5 órát dobtam erre a problémára, de most már olajozottan megy. Olajszőkítő! Hát nem csak, hogy beleszőkülne, bele is őszülne, mire a megfelelő mennyiséget ebben átpumpálná. Egyébként lehet, hogy erre is jó. Lehet, hogy tippet adtunk, IV. Well!
Annyira örömmel lestem, hogy erősen a málnásban tartózkodnak. Fogalmuk nincs, hogy milyen irányba mentünk. Kérem szépen, kiskerti kapálás dugványozás után az egyszeri dolgozó rápedáloz ugye erre a kis csúszásbiztos gumipedálra. Célszerű előbb a csutorát ugye a lopóhoz hasonlatosan egy kicsit megszopízni, vagy amikor ugye benzint szívtunk le a Trabantból, gyorsan vissza a csutorát, és Fred Astairehez hasonlatosan laza step mozgásokkal beindítjuk ezt a kis kerti zuhányt. Köszönöm szépen. És azok számára, akiknek ez kevés, örömmel jelenthetem, hogy a műsor végén a teljes körű használatot is be fogom mutatni. Ezt nem fenyegetésnek szánom, ennyi volt már a Design Center. Köszönjük szépen ezeket a tárgyakat kedves beküldőinknek. A Sudevona száma a képernyő alján látható. Hölgyeim és uraim, imád rendőrautót vezetni, de ma este civilben érkezik hozzánk Hollósy Frigyes. Itt lesz a csodálatos hangú José Carreras és bűveletbejtő Miklósa Erika. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy egy olyan nagyság, mint Faludi György elfogadta meghívásunkat. Neki